Na, sziasztok! Alexának az egyik barátomnak Alexának csináltam Roblox fiókot. Ami még nem szokott Robloxon, letöltöttem neki, és megcsináltam a fiókját. Ki ott volna. Alexa. Nem van kiírva, nem. Jaj. Mi? Ez már a Bachláv, már ilyen közel van, de Alexa is már ilyen közel van. Így folytatódjon, és így jöjjön ide hozzá. Folytatódhat kihívás. Na mindjárt, remélem ide ér. Nem akarok 20 percig itt állni. Na, kanyarodjon erre. Talán nagyon könnyű ide érni. Gyere. Miért átjut? Hűha. Így csinál ilyen animációt. Na, át is ért. Jó soká tartottunk 10 percet. Amiben... Milyen orróró animációkat csinál. Mély! Hát parkúrom az én ezt. Hacker vagyok én. Már megint mit csinál? Erre kell tovább jutni. Parkúrozzam át. Utolsó sikerült. Most én tovább jutok. Hopp, hopp, hopp. Jöjjön csak át. Ott van, mert ott látom a nevét. Ezek a játékosok vannak amúgy itt. Ez én vagyok. Az Alexa, a Bachláva, Keto, Fira. Elég sok, de ezeknek live skinjük van a lányoknak. Na most elpillanat. Ilyen jó, egyre sikerült neki. Ilyen hama. Hát parkourozok, én profi vagyok a parkourban. Na mindjárt jön. Mit csinál? Hacker vagyok, de nem tudom én. Így nagy parkour lépcsők. No, hopp, leesett. El is jött. Amúgy megcsináltam, már nem ő fog nekem Robloxozni. Csak először begyakoroltattam első videójában. Ezt mindjárt jön. Nem eddig kell várnom. 20 perc múlva. Mindig nem ment át. Ezt nem hiszem el. Majd várjuk már. Több mint 20 perce. Ma mikor jön már? Ott van. Várok. Nem jött el pillanat ideje. Na, azt mikor jön idő? Jöjjön már ide, Alexa. Óvjál már. Nem áll. Jaj, nehéz lesz neki ezt megcsinálnia. Ő átjött. Skinem. Majd a Roblox skinemre váltam a profilképemet a YouTube-on majd. Mert szoktam sokat Robloxozni is, meg Minecraftozni is. Lehet, hogy egyik közül meg lesz egy profilkép. Hol van Maxa? Hídigat próbálkozik. Mert sokkal már. Nagy részét átjutotta. Ennyit már átjutott. Még sok van belőle, erre kell menni. Oh my god. Kérem, nagyon fog sikerülni. Na jó, megyek föl szerintem. Úgyis sokáig fog tartani, még nem csinálj. Itt lesz a legjobb része. Te fölök megyek, egyszerű. Mint a pofon.
Oh my god! Látni? De ott. Látom. Ó, milyen messze emberek. Emberek jó messze. Föl kell mennem. Oh my god. Hol van? Ott lent. Csak komoly. Nem jutott mindig hátat, látom. Hopp, ide jöttem. Mindig. Ha ez már igen soká tart. Hát mindig nem jött át. Ez ilyen soká tart. És láttam. Egyszerű parkour. És nem tud átmenni. Tippem van. Hopp. Ez még hozzá szerintem. Nem tudom, hogy kell parkúrozni. Mi van? Mit csinál? Na, itt van. Mit csinálom? De föladt. Kaptam! Kaptam kommentet tőle! Ó! Írom neki, felraklak a YouTube-ra. Na, oda is írtam, hogy felrakom a YouTube-ra, hogy azért tudja, hogy föl fog kerülni. Fejtjük meg részessük a videót, hogyha találkozunk. Nem menő skin. Bőha. Na most parkúrozzát oda. Jó. Menjél oda. Oda most. Ez az. Eljön a pillanat ideje. Azt a remélem most fog sikerülni neki. Utolsó elő. Csináld meg, csináld meg, csináld meg, csináld meg. Sikerült. Hoppla, hát szerintem várok. De, hé, nem üljön fel. Jön fel. A játékot olaj. Feljött. Most itt biztos sokat fog várni. Na jó. Milyen sokat vár. Lepottyantam. De mondjuk vége lett a videónak. Sziasztok!